Kis Tibor. Gyönyörűen teszi be középre, lemaradnak róla a belső emberek. Szajlai fonákkal. Kovács. Gól! Óriási gól, Kovács Csaba. Gyönyörű az összejáték, és remek, ahogy Kis Tibor visszateszi, Kovács pedig minden mérgét beleadja. Igazán gyönyörű, hálószaggató lövés. Chen a koronggal. Les volt, legalábbis nekem nagyon gyanús volt, hogy les. Búzás megy, visszakorcsolyáznak. Fu Wang, 1 perc, 15 másodperc még Palla büntetéséből. Ideges a kínai csapat is, látszik az ilyesmikből. És keményen Csaba, keményen korcsolyázni kell, nem szabad állva várni a játékosokat. Gól, Bian, 1-1. És ezzel Palla büntetése letelt. Álltunk egy ártatlan helyzetből, Kovács mellett elvitték, teljesen tisztán a hátvéd Xiaotong Bian, és belövi. Nem lehet állva várni a rendkívül gyorsan, technikálisan korcsolyázó kínaiakat. Sajnos. Kovács, megint egy nagy lövés, elakad. Ancsin, Fonák, a gól! Megvan! 2-1. Jaj, de jókor. Kovács rálövi, megpattan, forgolódás, Ancsin észreveszi, megy érte, elsőre nem sikerül, és aztán másodszorra meg tudja emelni a korongot. 2-1. Na végre. Sun. Menyhárt. Még jó. És lőni. Búzás. Gól! Ez a játék. Ez a játék. 3-1. Jaj, már azt hittem vagy kétszer, hogy nem lesz belőle semmi. De hát gyönyörű támadás volt. Itt létszámfölényben vagyunk, hajmeresztő nyugalommal Kereszti, Búzás még majdnem mellé üti, na ne legyek rossz májú, jó van, 3-1. Kidolgozott akcióból. Kereszti valami fantasztikus nyugalommal, nem lövi el, óriási dolog volt, amit csinált. Nem tudjuk kijutni. Kapufa volt. Gól. Na mit fúj a bíró? Ég a lámpa. Az első lövés az kapufa, az biztos, és itt jön az emelés. Ez megy be ezek szerint. Sun. 3-2 sajnos. Igen, bent van egyértelmű. 3-2. Pintér egy kicsit hosszan kapja a korongot, megmenti Kis Tibor, keresztbe, Szajlai. Kijön a kapusról. Gól! A csapatkapitány Palla. Szerencsénk volt, valljuk meg, de mindegy. Palla észreveszi, és a kapus lába között beüti. Ez a magyar csapat 4. gólja. Xiang teszi hátra, nincs kint. Pintér nem éri el rendesen. Fu Wang. Gól. Jaj. 4-3. Fu Wang lő messziről, és ott még beleteszi az ütőjét Chen, a 10-es számú játékos. 4-3. Mind a 3 gólt emberelőnyből ütötték. Mind a 3 gólt a kínaiak. A befejezés előtt Búzás, vissza a bottal Fu Wang.
Inkább vigyük ezt a korongot a saját kapunk mögé el az 50 másodpercre. Nem is tudom, mit lehet ilyenkor csinálni, de remélem a játékosok és a szakvezetők tudják. Remélem. Ott a korong még. Kis Tibi nem tudja bebirkózni, megpróbálja hátraadni. Kovács vissza. Pintér a másik oldalon. És el lehet ütni. Ellenfélhez üti Palla. Kis Tibor. Szajlai megy oda. Szajlai szóló. Egy csel. És a kapusé. És a kapusé. Cui. Kis Tibornak nagyon nagyot odaütöttek közben a kezére. 21 másodperc van hátra. 21. Jól van, azt mondja Kis Tibi. Ez fantasztikus, amit ő produkált. Nyúli doktor érkezik. Aztán Bikár Péter. Egykor maga is játszott. 4-3-as magyar vezetésnél 21 másodperc. És ha ez megvan, akkor Magyarország csoportmásodikként a B csoportos világbajnokság tagja. Valóra válik, amiről álmodni is csak nagyon-nagyon titokban reméltünk. Na nézzük a hajrát, bírjuk-e még izgalmakkal, idegekkel. Búzás megy oda, elütik a kínaiak. Kovács Csaba vissza. Búzás lökik arrább. 10 másodperc. Már csak ennyi. 10 másodperc. (4-3) a javunkra. 4-3. Búzás a bedobópontnál. Hat, 5, 4, 3, 2, 1. Kovácsiknál a korong, és megvan! Az óriási bravúr. A magyar válogatott az utolsó mérkőzésen 4-3-ra győzött a Kínai Népköztársaság csapata ellen, és ezzel a magyar válogatott ismét kiharcolta a B csoportos szereplést. Óriási dolog.